Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Újra Duna. Leugrottam egy általam kedvelt helyre pecázni. Legutóbb azon a földnyelven fogtam a 3 kilós pontyomat. Most lényegében ugyanott vagyok, csak pár méterrel feljebb, mert ugyan ülhető még a földnyelv, de azért ott még úgy gondolom, hogy hullámok odaérhetnek bármikor. A vízállás nem a legideálisabb, mert egy pici apadás van. Nemrég volt egy, nem túl nagy pezsdülés, ettől függetlenül rápróbálok. Etetőanyagom a Safi Mix Natural Féderből a fahéjas, és ahhoz tettem hozzá egy adagnyi fűszeres aromát. Itt volt vízen, azért nem baj, ha egy kicsit ízesebb, szagosabb a kaja. A csali mélőanyag lesz, az egyik boton pedig egyelőre metódozok, mert úgy nézem, hogy megáll a 30 g-os kosár, és nincs kedvem szerelgetni. A felszerelésem az egy Garbranino Suprafeder 390-es Power, és van nálam egy Nitro Impex Continental Power Feeder 390-es. Ebből is a 100 g-os. Ezekkel kísérletezek, az a metód technika. Jó, a hosszú előkés idézőjelben, mert annyira nem lesz hosszú, de a hosszabb előkés felszerelésemmel, ez a klipszelve vagyok. Az irányom az a fa. Távolság olyan 35 méter körülbelül. Szépen megáll a 40 g-os kosár, tehát egy ilyen, ott látjátok, ott húz a víz, az a széle. Igazából az lenne talán a legideálisabb dobás irány, de ide próbálkozok a csendesebb vízbe. Lehet, hogy majd ránézek oda a szélére, és egy kicsit nagyobb kosárral, ha nagyon nincs semmi. Kezdem az etetőanyagkeveréssel. A Safi Mixnek a fahéjasát fogom bekeverni egy kis safi aromával, ami fűszeres. A legutóbbi újvárosi pecánál megmaradt ez a 30 g-os metódkosár. Hát szerintem itt nem túl távol ez meg fog állni, ezért az Eurofeeder wafterekkel próbálkozok mindenféle variációba, ízbe, és akkor megpróbálom egy ilyen kicsi 12-es kis vicces horoggal, relatív hosszabb előkével törbecsolni a pontyokat. A videó végére be lesz vágva pár darab előző pecával egy-két hal, plusz tartalom gyanánt. Megett az első hal. Na végre, és eldobtam ide oldalra. Ó, de szép. Tehát most nem azt az irányt dobtam, ahova tettem reggel. Kicsit keresőztem, mert ott nem történt semmi érdekes. Viszont itt úgy látszik, hogy ettől leütötte valami, szerintem keszekféle. Egész jó súlyt érzek amúgy. Ja, megnézzük mi ő. Ó, egy szép kis lapos keszeg, ó, de jó vágású. Most gyűjtöm a halakat, legalábbis a keszeget meg a pontyot. Így most őt megmutatom, és utána megy a haltartóba. Na hát egy szép kis lapos keszeg, nem is pici basszus kulcs. Ajaj, visszafűzte. Tuccost. Na, mutatom itt egy szép kis lapos keszeg. Hát ez egy 20-25 centis lapos. Szép van nagyon. Remélem még sikerül egy pár ilyet fogni.
Ott van végre egy kis waftersre megjött. Nem is tűnik rossznak. Valószínűleg keszeg. Hát már fél 3 van, egész nap lényegében eltettem a helyet. Ezt így picit bevallom őszintén meguntam. Úgy voltam vele, hogy akkor ráülök. Tettem fel egy Eurofeeder Match Wafters-t, abból is a tropikált. Pici horogra. Egész jónak tűnik bármi, és ez. És szépen látom türelmesen. Szerintem valami keszegféle lesz. Dévér vagy karika. Egy siralmas, egész nap nem volt semmi említésre méltó. Jó, szép dévér. Szép dévér keszeg. Borzasztó unalmas itt üldögélni, úgyhogy még igazából jó idő sincs. Na mindegy. A szegőt is elviszem majd. Szép, ez már darosmás. Egész jó védekezett, basszus kulcs. Ja, hát ez majd szép kis sütnivaló dévér. Hát nem pici. Épp azon gondolkoztam, hogy elindulok, de ezek oda gyűltek, akkor nem lehetetlen, hogy még maradok. Mutatom mekkora. Ugye nézzetek, ott a tropikál a szájába. Itt egy gyönyörű szép dévérkeszeg. Safikajára, és akkor erre a tropikálnak a csaliára. Hát ezeken is itt vannak ezek a csúnya élősködők. Majd leszedem róla. Nagyon szép. Na szuper. Egyszer mutatom itt a Tropicalis leverte szépen. Kellett érdekelte. Szóval meglepő, hogy ezért meg semmi nem volt. Hát mutatom, ez 20, hát én 30% is. Megmértem, ez egy 35 centis dorozsmás kis dévér. Megy a szákba. Ez a menü. Safi Mix chili. Teszek hozzá egy fél flakon fűszeres aromát. Másodikkal úgy néz ki. Nem lesz nagy, de legalább hal. Hát ez elég nyögvenyelős ez a mai nap is. De talán most egy kicsit beindul, ez egy kisebb keszeg lesz szerintem. Hát eljöttem ezzel a felszereléssel kis halra lőni ágyúval. De egy kicsit tudat alatt azért bízom egy esetleges pontyban. Azért is teszek bele folyamatosan. Hát lehet, hogy nem pici ez. Azért teszek bele folyamatosan. Annyi. De legemberelt itt magát. Tehát ezért teszek bele állandóan, és minden dobásnál egy pici kukoricát, hát ha arra jár egy pocska, akkor... Hát egy szép dévérkeszeg. Dévér vagy? Hát karika. Karikának tűnik, ja. Ezeket 10 szívesen fognám amúgy. Még hozzáteszem, hogy nem ezzel a
Azért nehéz orsolva, de egy Dunára készültem, csak lejöttem ide és néztem, hogy ennyire fúj a szél, és akkor még nem fújt természetesen. Úgy döntöttem, hogy maradok itt. Nem utazok messzire egy pofonért, egy újabb betliért. És megpróbálom az öbölbe bekergetni a halakat. Na, hát itt egy szép kis karika gyerek. Na. Ez legalább szép. Mutatom. Szép kis karika. Hát ez már egész súlyos. Igazán se látok semmiféle házkiütést vagy egyebet. És nem tudom, hogy leívtak vagy még nem ívnak. Mondjuk már láttam videón olyat, ahol már a keszegek nagyban fröcskölnek. Na, megy vissza aztán. Rossz, másik irányba. Ez megvan a következő delikvens. Hogy te üti. Húzza, van nyarázza. Hát ez is valami keszeg. De fura hangokat ad ki ez az orsó. Hát ez se lesz nagyon, mint az előző. Sőt, sokkal kisebb lesz. Ez egy kis dévér. Szépen beette a cuccot. Itt egy kis szép kis keszek. Ott a következő delikvens. Jó, a keszegek rámáltak szépen. Megjött a szél is. Miért ne fújna? Hát ez is egy kis keszeg lesz. Kipróbálok egy szemüres kukoricát. Ez nekik se jó, meg nekem se. Na, egy szép kis keszeg. Nem mutatom. Szép kis karika. Ott a kapás. Ott. És érzem, most már megvan, jó. Keszeg lesz. Méretét nem tudom megítélni. De valószínűleg egy normálisabb keszeg. Az Impax Continental. Impex. Francia tudja nem beszélni angol, csak kicsi, cipici. Little bitty. Na hát ez egy... Ó, de szép bodorka! Megmutatom itt ez a kis mini bodorka. Szép. Basszus, ezeken is meg ott vannak ezek a paraziták. Szép kis hal. Leszettem róla ezt a kis valamit.
Ott a jó hal, ott volt a jó hal, basszus kulcs. De szép hal volt, de szép kapás. Megvan, lehet, hogy megvan. Franc adja meg, nem? Szerintem az üres. Nem, valami rajta, valami kis apróság. Hát rendesen húzta. Rendes nagy kapása volt. Jó, valami rajta. Hát össze azt hittem, hogy nincs is rajta semmi. Amilyen nagy volt a kapása, azt gondoltam, hogy valami hatalmas nagy jószág. Jó, te jó Isten. Ez a kis hal csinált ezt a nagy ramazurit. Mutasd magad. Hát egy kis koncér. Egy mini koncér. Gyorsan kimutatom. Remélem nem ugrik ki a kezembe. Itt egy mini koncér. Vagy szép bodri. Ez inkább bodorkának tűnik, inkább ez bodorka, bocsánat. Szép kis bodorka. Ja, van sárga a szemébe. Hát ez bodorkának nagyon szép, azt a 700-at. Oda nézzetek, ilyen jó vágású. Megy is vissza, ekkora bodorkát nem vinnék el. Függetlenül attól, hogy mai nap is cél lenne a halálvitel, de nem ezeket a szép nemes halainkat akarom. Hát csalóka ez a bot, ezt a 700-et, azt hittem, hogy valami világklasszist fogtam. Rendesen húzta a spiccet, tehát nagyon lágy érzékeny a spicce. Viszont itt gerincbe brutális elő van benne. Tök jól lehet vele dobni is. Tetszik ez a kis Impex. Mondjuk ezek a minima gyűrűk, hát ebbe továbbra se bízom. De szerintem egyik magyar horgász se bízik bennük, de talán nem lesz velük gond. Ez ugye elvárnám egy angol gyártótól, be korumnál is ez volt. Na mindegy, majd az idő megadja a válaszokat erre. Megvan! Letettem teljesen fenékre a cuccost. Nézd ki, megvan az első fehér hal. De szép. Szép kis bodorka. Még picit finomítok azért a cuccon. Jaj, de örülök ennek. Mutattam itt egy mini kis mini bodri. Na, ez bentről jött az etetésről. Sziasztok, 4 óra, vége a pecának mára, abba hagyom. Sikerült fognom 2 szép dévérkeszeget. A csalik kaja is a maga módján működött. Sajnos az elmúlt pár hétben nem nagyon találom a halakat. Ettől független egy rövid videó lesz a többféle helyszínből, összevágásból. Így úgy gondolom, hogy lesz értelme végignézni ezt a tartalmat. Nem panaszkodok, nem magyarázkodok, sajnos nem találom a halakat. Ha tetszik a videó, lájkoljátok, ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, nem jár semmilyen kötelezettséggel. Én csak örülök, ha látom, hogy nő a feliratkozók száma. Legközelebb találkozunk. Öltözzetek rétegesen, mert még nagyon csalóka az idő. Vigyázzatok magatokra, köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!